200 jobb egy szűkkel kezdünk. 10 5 4 3 2 1 4. A 200 jobb egy szűk. Majd 150, sima balból a jobb 23, sima balból a jobb 23, majd 100 és jobb 2, 100 és jobb 2, majd 100 és bal 1, majd 150 lefelé, sima bal, majd 200 vízátfolyás, és bal 1 hosszú. Majd 50 és sima balból a jobb 2. Sima balból a jobb 2. Majd 200. Sima jobb patkás. Sima jobb patkás. Utána 200. Majd bal 1 kienged. 200 vége, bal 1 kienged. Majd 100 és sima bal, vízátfolyás, majd 150. Majd bal 1 fékes, mert 100-ra sima balból a jobb 1. Itt a jobb 1, majd 50 és jobb 1 hosszú, majd 150, sima balból sima jobb emel, a jobb az emel, majd 150, sima jobbból bal 1, itt a bal 1, majd 100 és jobb 2 felkiáltóes patkás szűk, majd 50 és sima jobb, majd 100 és sima jobb és sima bal hosszú, 100 és sima jobb és sima bal hosszú, majd 100 és jobb 2 emel. Ezután lesz majd a 100, ami emel. Jobb 2 emel. Majd 150 és bal 1-ből a jobb 1, bal 1-ből a jobb 1, majd 100 és sima jobbból a bal 1, majd 150, és jobb 1 belül dob, jobb 1 belül dob, majd 200, horizont középen, majd fék, mert lassító 4 soros. Horizont után 150-re jobb 5 elák gumi mögé. Majd 100, és sima bal, majd 100, és sima balból a jobb 2, sima balból a jobb 2, majd itt a jobb 2, majd 50-re. Van egy zsulás szűken terelés, itt lesz a terelés és 200, 200 vége, sima jobbból bal 4 felfelé, itt lesz a sima jobbból bal 4 felfelé. Majd 50 és sima jobb, majd 150 és sima balból a jobb 11, itt a sima balból a jobb 11, majd 50 és bal 22, 11 és itt a bal 22, majd 50 és jobb 33, belül patka vége, podos kienged, jobb 33, belül patka, 150, 150, és jobb 1 hosszú, jobb 1 hosszú, majd 150 és bal 2. 150 bal 2, majd 50-re sima jobb, 50 itt a sima jobb, majd 100-ra bal 1-ből jobb 1, 100-ra bal 1-ből a jobb 1, itt van a bal 1-ből a jobb 1, majd 100 lefelé, és utána bal 3 hosszú. Itt lesz a bal 3 hosszú, majd 150, sima jobbból sima bal, a sima jobbból sima bal, majd 300, a 300 vége sima jobb, lesz a sima jobb, majd 150, ez a jobb 1, majd 150, sima bal, itt a sima bal, majd 200, és bal 1 hosszú, 250 vége, bal 1 hosszú.
Itt van a bal egy hosszú, majd 200, és bal egy tempóból a jobb egy hosszú, vége horizont. Bal egy tempóból a jobb egy hosszú, vége horizont. Itt a végén a horizont, ez a jobb egy, majd 200, utána sima jobb, 200 után sima jobb, majd 300 sima jobb, majd 200 sima jobb, 4, jobb 4 a táblánál. Sima balból a bal 34, sima balból a bal 34, ez a 34, majd 100 és jobb egy. Itt van a jobb egy, majd 150, és bal 11 horizontból a jobb egy dobáltő hosszú. Bal 11-ből a jobb egy dobáltő hosszú. Itt van a jobb egy, majd 300, sima bal hosszú, sima bal hosszú, majd 100, és jobb egy rövidből a bal 12, jobb egy rövidből a bal 12. És itt a bal 12, majd 150, sima jobb hosszú horizont, sima jobb hosszú horizont, majd 200, sima bal horizont után 150, de a jobb egyből a bal 11, vége szűk. És itt a bal 11, vége szűk. Majd 300 a balon, horizont, jobb egy a korlátnál. Horizont, vagy jobb egy a korlátnál. Majd 50 és jobb egy. Majd 100 és sima jobbból a bal egy. Majd 150 és bal 2 dzsuvás. Bal 2 dzsuvás. Majd 150 és jobb 22. Majd 150 lefelé, és jobb egyből a bal egy. Jobb egyből a bal egy. Bal egy. Majd 100, sima balból a horizont után. Sima balból a horizont, jobb 2 patkás bal egy. Jobb 2 patkás bal egy. Majd 100 sima jobb, sima bal, majd 150, sima jobb, sima bal a korlátnál, majd 200 és bal 2 felkiáltó jelemel. Itt. Majd 150 sima jobb, majd 200 sima bal, majd 150 a bal 3-ból a jobb 34 elág. Bal 3-ból, jobb 34 elág. 150, jobb 3, figyelj, ez dobál. Bal 3, lesz a bal 3. Majd 100-ra a bal 4. A korlátnál 150, majd bal 1. Utána 100, sima jobbból a bal 3. És abból a jobb 34-től felkiáltó jeles. A jobb 34. Majd 150 és jobb 2. Itt a jobb 2. Majd 200 lefelé és bal 3 szűken. Itt van a bal 3 szűken. Majd 150 és bal 1-ből a jobb 3 felkiáltó jeles nagyon szűk. Itt a jobb 3 nagyon szűk. Majd ebből a bal 1 hosszúból a jobb 2. Itt lesz a jobb 2. Majd 150-re a jobb 4. Itt a jobb 4. Sima bal terelés, majd 100 sima bal hosszúból a jobb 1. Itt lesz a jobb 1. Majd 100 és jobb 1-ből a jobb 3 sziklás. Majd 150 sima balból a jobb 2. Itt a jobb 2.
majd sima bal hosszú, amiből sima jobbból, sima balból a jobb 2, patka szikla. Majd bal év, 200, sima jobb, sima bal, majd 150, és bal egy tőből a jobb egy tő. Bal egy tőből a jobb egy tő. Majd 50-re jobb egy, majd 200 a jobb egy felkiáltó jeles, mert a bal 5 korlát nyílik. Majd 150 bal, sima bal, majd 150 sima jobb hosszú, majd 200, és jobb egy dzsuvás, itt lesz a jobb egy dzsuvás, majd 150 és jobb 3 nagyon tőből, a bal 2, a fadakásos. Majd 100 és jobb 4, 100 és jobb 4, majd 50-re bal 1, itt a bal 1, majd 100 és jobb egy korlátnál, itt lesz a jobb egy korlátnál, majd 150 horizont után a bal 1, horizonton a bal 1, majd 100 és bal 2, 150 és bal 12 a táblánál. Itt a bal 12, itt van, majd 100 és bal 1, itt a bal 1, 300, utána bal 3-ból jobb 2. A vége bal 3-ból jobb 2. Bal 3, majd jobb 2, majd 100 és bal 33, itt a 33-ból a jobb 2 dzsuvás tő. Itt a jobb 2 dzsuvás tő, majd 150, és jobb 1, majd 300, sima jobb, majd 200, és bal 1-ből a sima jobb. Bal 1-ből a sima jobb, majd 100 és jobb 1, majd 150, és jobb 2, itt a jobb 2, felkiáltója, nem itt a jobb 2, bocsánat. Jó van, ha menjünk jobb 2-ből, a sima bal, majd jobb 1-ből a jobb 11 hosszú, bal 3, jobb 1-ből a jobb 11 hosszú, jobb 11 hosszú, majd 150 és sima balból, sima jobb, vége fékes, mert 100 a jobb 6 szűken, és sziklás. ...150, sima bal, majd 100, sima balból a jobb 3, itt a jobb 3, majd 50-re sima balból, sima jobbból a bal 3, itt megálltak, majd 100 sima jobb, 150, sima jobb szűkből bal 1, jobb, sima jobb szűkből a bal 1, majd sima jobb, majd 100 és jobb 2, itt a jobb 2, majd 50 és bal 2-től a jobb 2 úton, itt a jobb 2 úton, majd 100 és jobb 2-ből a bal 1, itt a bal 1, majd 100 és sima bal, majd 150 és jobb 1, majd 200 és jobb fékes, mert jobb 3. Jobb vége fékes, mert jobb 3 hosszú. Itt a jobb 3, majd bal 3 lesz. Itt a bal 3. Majd 300 lefele. 300 lefele, és a vége a jobb 5 felkiáltójeles. Jobb 5 felkiáltójeles. Majd 150 és bal 5, itt a bal 5, majd sima jobb és 100, majd sima jobb és jobb 3, sima jobbból a jobb 3, majd 50 és bal 3, itt a bal 3, majd 100 és jobb 23, jobb 23-ból a bal 2, itt a jobb 23-ból a bal 2. És itt a
a bal, 2. Majd 100-ra, jobb 34, nagyon szűk. Majd 100 és sima bal, és 50 bal, 5 és cél. Itt a bal, 5 és cél. Nyomjon, nyomjon. Hallod? 5 kanyarral följebb, a külsőjében alszik a gyerek az apjával a földön, basz meg. Nem mondod. De.